Tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat a mikrofonnál, Király Tamás. Ez egy külön kiadás Nógrádi György biztonságpolitikai szakértővel, aki itt van velünk a vonal túlsó végén. Jó napot kívánok, tanár úr, üdvözöljük! Köszönöm szépen, én is mindenkit üdvözlök szeretettel, jó napot, jó estét vagy hát kívánok. Jó estét, 20 óra 46 van, amikor ezt a beszélgetést rögzítjük. Putyin meghozta a nagy döntését, ma úgy döntött, hogy elismeri a kelet-ukrajnai szakadár területek önállóságát, ezzel pedig egy-kettőre háborús ok kerekedhet Ukrajna és Oroszország között. Ugye korábban azt már az orosz parlament javasolta Putyinnak, hogy tegye meg ezt a lépést, mennyire meglepő, hogy ezt meg is tette? Hát a valóságot ismerve az orosz parlament azt javasolja, amit tőle kérnek. Csak én azt hittem, és meg kell úgy mondanom, hogy a Macron francia köztársaság elnök, a Scholz német kancellár, és egy picit meg vagyok lepve, ugyanezt mondta, amit én, hogy kérik Putyint, hogy ne ismerje el a két szakadár köztársaságot. A Putyin most egy elég hosszú üzenetben magyarázta el Oroszországnak és a világnak, hogy mit miért tett. Én azt a műsort végignéztem. Az érvei egyértelműek voltak, az NDK beolvadt tartományunként az NSZK-ba, az összes volt szocialista országot fölvették a NATO-ba, Európai Unióba, a szovjetbomlást kihasználták, a NATO az ígéreteit a 90-es évektől kezdve nem tartotta be, Ukrajnában nem lehet megbízni, harcok vannak a Donbászban, és ezért a orosz vezetés úgy döntött, hogy a két köztársaságot elismeri. Na most ettől kezdve jönnek az én problémáim. Egy, hogy fog reagálni a nyugat? Egy nappal ezelőtt a von der Leyen azt mondta, hogy ha bármi történik, ki vannak dolgozva a szankciók. Kettő, hogy fog reagálni Oroszország? Három, már tervezték jövő hétre az orosz-amerikai külügyminiszteri értekezletet. Megtartják-e ezek után, és lesz egy csúcs találkozó a két államfő közt? Tehát rengeteg a kérdés, és van még néhány kérdés, amire nyilván ezekben a percekben még senki nem tud válaszolni. Mit jelent az, hogy elismerték a két szakadár köztársaságot? Egy, az egész köztársaságot, vagy azokat a területeket, amelyeket a szakadárok vezetik. Kettő, az elismerés azt jelenti, hogy ez ettől kezdve olyan mértékben orosz érdekszféra, hogy esetleg hasonlóan a Krimhez bekebelezik Oroszországba. Erre az eljövendő napokban fogunk választ kapni, de nyilvánvaló most a nyugaton a sor, hogy valamilyen módon reagáljon, és ettől kezdve a biztonság nem fog növekedni egyik oldalon sem. Azt látom, hogy a nyugat pedig már elkezdett reagálni, több országban válságtanácskozást rendeltek el. Ilyenkor mi lesz? Majd hirtelen megállapítanak azonnali szankciókat? Nyilvánvalóan mindenki föl volt készülve arra az esetre, a német azt mondja, a Fürdénfaldász, arra az esetre, ha most ez az esetbe következett, amíg egyes országok döntenek a szankciókról, addig a helyzet nem annyira súlyos. A helyzet akkor lesz súlyos, ha az USA dönt, illetve a NATO vagy az Európai Unió dönt. Hogy egyes kisebb tagállamok mit mondanak, az nagyon fontos, de összességében a súlyuk periférikus. Tehát nyilván a három balti állam erre készült, és meghozza megfelelő szankciókat. De igazán komoly szankciókat csak a von der Leyen, máshogy fogalmazva a Brüsszel hozhat, és a NATO. A NATO véleményem szerint ugyanúgy, ahogy az Európai Unió erre fölkészült. A von der Leyen tegnap azt mondta, hogy ha bármi történik, leállnak az Oroszországból bejövendő gázzal, kőolajjal és szénnel. Ez az orosz export döntő többségét adja. Ettől kezdve nem szállítanak semmilyen high-tech-et, megszakítják a pénzügyi kapcsolatokat Oroszországgal. Tehát rengeteg dolgot mondott a von der Leyen egy háború esetére. Most megjön a játék, ez az eset háborúnak minősül, igen vagy nem. Nyilvánvalóan, ha akarom, igen, ha nem akarom, akkor nem. De most adva van egy helyzet, amikor a nyugat lépett. A nyugat kihasználja, hogy elképesztő gazdasági fölényben van, és megpróbálja Oroszországgal szembe fölépni. Az orosz válasz egyértelmű, közeledni fog Kínához, de meglátjuk, hogy mi lesz, hiszen a válság szó szerint első perceibe vagyunk. Az első hírt 19:41-kor, tehát durván fél órával ezelőtt hozta le az egyik angol csatorna, hogy bekövetkezik az, hogy Putyin elismeri. Nagyon érdekes volt, hogy a Putyin beszéd végén a Putyin aláírta azt a dekrétumot, azt az álláspontot, hogy a két szakadár köztársaságnak elismeri a függetlenségét. Új helyzet van.
Ugye Putyin ilyeneket mondott az élő televíziós beszédében, hogy Ukrajna a kommunista Oroszország kreálmánya, amely az orosz történelem része, és ezen felül a kelet-ukrán területeket ősi orosz területnek nevezte. A beszéd végén pedig elismerte a két szakadár terület, Luhanszk és Donyeck népköztársaságok függetlenségét. A beszéd végén kifejezetten harcias hangnemet ütött meg a NATO-val szemben, és orosz megtorló lépéseket helyezett kilátásba. Ugye az előbb azt mondta a tanár úr, hogy meglátjuk, hogy ez háború lesz, de hogy háborús hangulat van, az biztos, és ugye egészen idáig azért ez a háborús hangulat inkább az USA és Nagy-Britannia narratívájában nyilvánult meg. Ettől a pillanattól fogva mondhatjuk, hogy Oroszország is beszállt a tényleges háborúba? Én azt hiszem, hogy beszállt a tényleges háborús válságba, és beszállt azokban a narratívákba, amelyet eddig, ahogy ön mondta, a britek, kanadaiak, amerikaiak fogalmaztak meg. Tehát új helyzet van, most kell a NATO-nak állást foglalnia, mivel a NATO-ban meghatározza az USA, különösebb kétségem nincs, hogy mi lesz, és mivel a von der Leyen már egy nappal ezelőtt bejelentette, hogy lépni fognak, nyilván egy rendkívül gyors konzultáció lesz Washingtonnal, esetleg a kulcsfővárosokkal. Ez tudom, hogy Nagy-Británia nem tagja az EU-nak, de Londonnal, Párizsal, Rómával és Berlinnel, és utána meghozzák a határozataikat. De tény az, hogy a feszültség drasztikusan növekedett, és tény az, hogy ettől kezdve a szankciók elindulhatnak, amit nagyon sok nyugati vezető már hetek, hónapok óta szeretett volna. Miközben ugye az oroszok ott vannak még mindig az ukrán határon. Elképzelhető, hogy ezen a héten tényleg lesz orosz támadás? Hiszen ugye azt én nehezen hiszem el még mindig, hogy Kijevig majd bevonulnak az oroszok. De azt, hogy ezeket a területeket akár megszállják, akár katonailag stabilizálják, az innentől kezdve simán lehet realitás. A válaszom az, hogy önnek nagy valószínűséggel igaza van. A kérdés az, hogy ebbe a két területbe, Donyeckba és Luganszkba bemennek-e, de ezt a két területet szeparatisták ellenőrzik. Tehát mondhatnám úgy, hogy majdnem mindegy, hogy bemennek-e. Egy tény, ha az oroszok bemennek, attól kezdve az ukrán ágyútűzre már nem a szeparatisták fognak válaszolni, és ettől kezdve a helyzet sokkal élesebb lesz és eszkalálódhat. Magyarországnak ebben a helyzetben kell-e bármire készülni, kell-e bármire figyelni? Meggyőződésem szerint igen, mindent meg kell tennünk, hogy a válságot ahogy lehet visszaszorítsuk. A magyar külügyminiszter teljes joggal mondta, hogy mi eddig kértünk, hiszen ismerjük a méreteinket, most követeljük, hogy kezdődjenek el a tárgyalások. Máshogy fogalmazva, egy orosz-amerikai külügyminiszteri tárgyaláson, ha erre sor kerül, rengeteg dolgot meg lehetne beszélni. Nem véletlen az, hogy még ma a német kancellár beszélt Putyinnal, tegnap Macron, a francia köztársaság elnöke beszélt Putyinnal, most mindkettő rendkívüli mértékben meglepődött, és most jön a kérdés, hogy Európa képes lesz-e saját lehetőségeit fölmérve valamilyen módon ebben a válságban az USA-tól önállóan föllépni, véleményem szerint erre az esély sajnos kicsi. Azt látjuk, hogy Párizsba utazik az orosz külügyminiszter ugye ennek a hatására. Azt is látjuk, hogy folyamatos az egyeztetés az országok vezetői között. Ilyenkor mi történik? Mindenki győzködi Putyint, hogy azért legyen kedves, ne rohanja le ezeket a területeket? Illetve az orosz külügyminiszter megpróbálja a nyugatiakat meggyőzni arról, hogy új helyzet nincs, ne vezessék be a szankciókat, Oroszország nem akarja Ukrajnát lerohanni, de az orosz csapatok ott maradnak részint Bielorusszba, részint a hagyományos orosz-ukrán határon, tehát mostantól kezdve tényleg bármi, és az ellenkezője is lehetséges. De akkor tulajdonképpen egyelőre sem, tényleg semmi nem változott? Tehát ez egy jogi aktus, ami akár még évekbe is eltart, mire az valóságá válik, vagy itt aztán majd nagyon gyors csapásoknak köszönhetően ezeket a területeket tényleg rendezik is katonailag. Ha megnézem, hogy mi történt Grúziával egy ugyanilyen helyzetben, ahol két területet a oroszok leválasztottak, akkor azt kell mondani, mint hogy helyzet gyors rendezése lesz orosz részről, és meglátjuk, hogy erre milyen nyugati reakciók lesznek, mennyi idő alatt és melyek. Nógrádi György, köszönjük szépen, figyeljük folyamatosan az eseményeket, és a hallgatók kedvéért mondanám, hogy ma amúgy néhány órával ezelőtt felvettünk két hosszabb részt is ukrán-orosz konfliktus kérdések és válaszokból, amit majd a következő napokban hallhatnak is itt a csatornán, mert hogy attól függetlenül, hogy most ez a helyzet van, attól még ezek a kérdések ugyanúgy aktuálisak, nem? A válaszom az egyértelműen igen. Nógrádi György, köszönjük szépen. Én köszönöm szépen.